Tehát a kamion alatt akart átmenni majdnem. Itt, a pótnak a végén. A kereket nem talált, igen, Ferdi, a kerék, nem? Nem, az nem. Nem. Jó van, már ne lakatolják. Jó az így. Majd otthon megcsinálod. Nem nyugszik. Mondjuk ezen részén mondjuk ott nem volt baja. Úgyse tudod kinyomni. Ez így akar! Mondtuk, hogy nem kéne rúgni. Minek az rá? Most az egész. Rú. De kérdem, mit tartott, azt kipufogod így? Rúgta a rendszert, komolyan. Arra gyógy vagy. Különben nem trénel elhoztuk. Nekem kell vele haza menni. Ajaj. Aktív kibufogó felfüggesztése. Ezt mondom, Nézzük meg a károkat. 10 millió.